so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Read it before we've been touched down. Vannak városok, amelyek nem elsősorban a nevezetességekkel hatnak meg, hanem azzal, ahogyan fogadnak. Torino pontosan ilyen hely, nem hivalkodó, mégis azonnal otthonossá válik, mert hangulata, ritmusa és vendégszeretete már az első pillanatban magával ragad. A hegyek felől érkező puha fény, az utcák lassú ébredése és a város természetes eleganciája már érkezéskor különös atmoszférát teremt. Torino nem követeli ki a figyelmet. Inkább csendesen teret ad annak, aki nyitott rá. Ahogy benne jár az ember, úgy fed fel egyre mélyebb rétegeket. Múltat, szépséget és azt a megfoghatatlan titkot, amely minden sétában ott rezdül. Ez a film erről az élményről szól. Utunk a királyi palotához vezet, amelyet a Savoy dinasztia a 16. század végén kezdett építeni új rezidenciájaként. A 17. századi barokk átalakítások tették fényűzővé és egységesen monumentálissá. Arannyal futtatott tróntermek, kristálycsillárok, aprólékosan díszített falak mesélnek a hatalom dicsőségéről és a korszak pompájáról. A fegyvertár páncéljai és kardjai évszázadok történetét idézik fel. Nem csupán tárgyak, hanem egy letűnt világ
kézzel fogható lenyomatai. A 17. század végén készült el az a kápolna, ahol egykor a híres torinói leplet őrizték. Azt a textilt, amelyet a legenda a názereti Jézus halotti leplének tart. A kápolna spirális szerkezete és fekete márványa különös, mély atmoszférát teremt. Itt a fény nem ragyog, csak óvatosan simítja végig a falfelületeket. A palota mögött húzódó kertek már az 1500-as évektől a díszudvarok rendezett nyugalmát hordozzák. A szökőkutak, a szobrok és a csendes terek olyan ritmust teremtenek, amelyben könnyű megállni és mélyebben ráhangolódni a városra. Innen egy rövid séta vezet a keresztelő Szent János székesegyházhoz.
A katedrális 1491 és 1498 között épült, letisztult reneszánsz formákkal. Celebrando il memoriale della passione redentrice del tuo Figlio, della sua mirabile resurrezione e ascensione al cielo, nell'attesa della sua venuta nella gloria ti offriamo, Padre, in rendimento di grazie, questo sacrificio vivo e santo. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. A katedrális mellett álló romantikus harangtorony a 13. századból maradt ránk, és a kevés fennmaradt középkori torinói építészet egyik fontos emléke. A Porta Palatina az egykori Augusta Taurinium római városkapuja. Két masszív tornya és téglafalai az első századból maradtak fent. Átlépve rajta könnyű elképzelni a római piac zsivaját, a szekerek csillogását, az őrség váltásának ritmusát. Éjszaka azonban, mintha valami felderengene a felső nyílásokban. Egyesek szerint a régi őrség sosem távozott teljesen. A 18. században majdnem lebontották, bár megmentették és a vikárius börtönként használta, az átalakítások nyomait ma is őrzi. A vártéren álló Palazzo Madama helyén már az első században is városkapu magasodott. A középkor folyamán erőddé vált, majd a 13.-14. században kastéllyá alakították. A 17. században két szavoyai hercegnő otthona lett, innen ered a mai neve. 1716-ban barokk homlokzatot kapott, mégis különös kettőséget őriz. Míg elől a pompa és elegancia ragyog, a hátsó oldala ma is megmutatja a középkori falak szigorú nyers formáját. A régi termekben, mintha megmaradt volna egy árnyalatnyi múlt. Azt suttogják, ének idején halk lépések nesze járja be a folyosókat, de ez csupán a múlt finom, megfoghatatlan rezdülése.
A Piazza Vittorio Veneto nappal kifinomult és tágas, este pedig megtelik fénnyel és zenével. A Pó folyón visszaverődő ragyogás könnyed, ünnepi ritmust ad a városnak. A Gran Madre temploma előtt álló kelyhet tartó szoborról sokan úgy tartják, tekintete egy titkos helyet mutat. Hogy igaz-e, senki nem tudja, de Torino kedveli az ilyen rejtett legendákat. A város fölé emelkedik Torino szimbóluma, a Mall Antonelliana. Építése 1863-ban kezdődött, abban az időben, amikor Torino az egységes Olaszország első fővárosa volt. 1889-re készült el, és 167,5 méteres magasságával Európa legmagasabb kőépülete lett. A mai napig a világ legmagasabb vasalatlan téglaépülete. A hatalmas kupola terében 1961 óta működik a függő panoráma lift, amely szó szerint a magasba repíti a látogatókat. Onnan a rendezett utcaháló, a terrakotta tetők és az Alpok vonulata teljesen új dimenzióba helyezi a várost. A város ikonikus tere a Piazza San Carlo, Torino szalonja. A 16. század közepétől formálódott a Savoyai ház vezetése alatt, és két barokk templom, a Santa Cristina és a San Carlo keretezi. Közepén Emanuele Filiberto bronzlovas szobra áll.
Körülötte régi kávézók, árkádok és a palotaépítészet eleganciája tárul elénk. A Nemzeti Autómúzeum a gyorsaság történetét mutatja be az 1900-as évek elejétől. Torino az olasz autóipar központja volt, és a múzeum ezt a fejlődést rajzolja fel a korai motoroktól a klasszikus modelleken át a mai elektromos koncepciókig. A Piazza Statuto már más hangulatot hordoz. A Frejus vasúti alagút építésekor elhunyt munkások emlékműve, a tér történeti terhei és a régi baljós elbeszélések miatt a helyet sokan a Fekete Szív névvel illetik. Egykori római nekropolis, francia kivégzőhely és egy 1983-as tragikus tűzeset színtere. És ez a téren valóban érezhető. A Torinói Egyiptomi Múzeum valódi időutazás a Nílus partjáig. 1824-es alapítása óta a világ egyik legjelentősebb egyiptomi gyűjteményévé vált. A kiállításokon keresztül több ezer év történelmén halad át a látogató. Szarkofágok, temetkezési tárgyak, papiruszok, mindennapi használati eszközök mesélnek életről és halálról, hitről és hétköznapokról. Itt őrzik a felbecsülhetetlen értékű királyi papiruszt, amely sorra veszi Egyiptom fáraóit az 1500-as évek óta. Kásírja, második Ramszesz ülőszobra, második Szeti alakja és Iti sírjából származó festmények ritka, emberközeli betekintést adnak az ókori világba. Az 1970-ben áthelyezett sziklatemplom különleges hangulatot teremt. A múzeum bizonyos termeiben érezhető hűvösebb levegő pedig inkább tiszteletet, mint félelmet sugall. A múlt csendje ül ott.
tereivel, palotáival, titkos történeteivel lassan tárja fel magát. A város alatt húzódó alagútrendszer az 1600-as évek katonai stratégiájának nyoma. Szűk, félhomályos átjárók, kőbevájt folyosók vezetnek egy másik, rejtett Torinóba. De ez már egy másik történet része. Aki figyel, annak feltárja magát a város. Fény, árnyék, történelem, csend és valami kimondhatatlan szépség rajzolódik ki előttünk. Mert Torino nem csupán látnivalók sora, élmény.